Január 31-én versestet szerveznek Nyíregyházán a Filter kávéházban. A részletekről a szervezőket kérdezem, szeretettel köszöntöm stúdiónkban Kokas Bálintot és Brassói Pétert. Üdvözlöm is mindenkit! Sokadik alkalommal kerül már megrendezésre ez a versest. Ugye idén ősszel több alkalommal is volt, és nagyon nagy népszerűségre tettetek szert a fiatalok körében. Meséljetek kicsit arról, hogy a mostani alkalom mivel lesz formabontóbb az eddigieknél. A jelenlegi alkalommal, ami most ugyebár szintén a Filterbe, a Benczúr téren kerül megrendezésre, hatalmas bravúrral készülünk, ami azt jelenti, hogy mint múltkori alkalommal is ugyebár teltházasok voltunk, most igyekszünk majd egyébként próbálunk biztosítani, még kiszorítani annyi helyet, hogy lehetőség legyen a mostani jelentkezők számára is. Hatalmas a bravúr alatt azt értem, vagy azt értjük, hogy nem csak vers, hanem slam poetry is megjelenik ezen az estén, illetve hát nagyon sok egyéni zenei produkciós fellépőnk is lesz. Tehát nem úgy, mint zenekar, de mint élő zenei előadás. Egyénileg, és én azért mosolyogtam itt az elején, mert pont kérdezték mai nap, hogy mi lesz a verszlemen, meg mire kell készülni, én megmondtam, hogy nem tudom. Tehát, hogy valami van a fejünkbe, az, hogy versest, az már, ugye, ahogy te is mondtad, tényleg nagyon jól működik, és azt találtuk ki, hogy slam poetryvel keveredjen, és akkor így jött az, hogy vers and slam, benned van a vers and szellem, és egy kicsit szabadabb szájú lesz, kicsit provokatívabb, kulturáltan, és mert hogy erre is van igény, nagyon sokszor kérdezték, hogy miért nincsen slam, de hogy konkrétan mi lesz, szerintem még meg fogjuk beszélni, mi se tudjuk. Ilyenkor hogy lehet egyáltalán felkészülni? Hát van a fejünkben, azt gondolom, hogy egy alapterv, ugye azért az alapkoncepció az az, hogy megint fiatal, amatőrök, vagy egyébként nem is fiatal, mert tényleg kortalan a dolog, és aki hozza a verseit, mi abból fogunk úgymond táplálkozni, és ugye Peti mondta, hogy zenei aláfestés, most ebben az esetben például több lesz. Úgyhogy lényegében szerintem annyiban lesz másabb, hogy nekem az elsőknél, illetve az eddigieknél az volt a kérésem, hogy ne legyen túl szabad szájú, és most viszont ennek teret engedünk, de politikamentesen, azt teszem hozzá, mert azért fontosnak tartom, hogy az úgy maradjon, és meglátjuk, hogy mi lesz. A zeneterén ugye te már zenészként is felléptél ilyen versest keretein belül. Az milyen volt, mennyiben volt mondjuk más? Igazából nagyon pozitív csalódás volt. Bár nem a teljes zenekarunkkal léptünk föl, mégis, meg egy picit akusztikusabb verzióban, de mégis úgymond egy ilyen hatalmas érzés egyébként az ugyanakkor, tehát színpadtól független az, hogy szerintem az ember kiáll a nézőközönség elé, vagy hallgatóság elé, és ösztönösen átéli azt, amit érez, és ezt próbálja ugyanúgy átadni a közönségnek ezzel a zenei eszközökkel, vagy hangulatvilággal. Szerintem remek érzés volt, és bízom benne, hogy következő alkalommal is, tehát most majd a slam poetryn ugyanez elsül, és ugyanezt én is megtapasztaltam a nézőközönség sorai közül, mikor más fellépő is ugyanerre a státuszra ér. Meg hát Peti már olyan, hogy kérik, meg kérdezik, hogy ő jön-e. Meg én ezt nélküle, meg együtt csináljuk. Tehát úgy összenőttünk, mint két kicsi Lego, vagy mit tudom én, ez nem a legjobb hasonlat. De hogy egyébként, ha már Magyar Kultúra Napja is van, ugye, pont mai napra esik, illetve pár nappal ezelőtt volt, hogy bárki nyugodtan, és zeneileg is lehet most jelentkezni. És egyébként nem is tudom, hogy verssel vagy zenével fognak-e most többen, mert nagyon sokan Peti hatására is volt olyan idősebb néni, hogy teljesen el volt tőle alélva, de a fiatal is, tehát szerintem jól kiegészítjük egymást. Akkor milyen korosztály van ott ezeken a rendezvényeken? Tényleg egészen gyerekektől, vagy azért van egy alsó korhatár? Van egy alsó korhatár, én azt mondanám. Kell egy bizonyos fokú érettség azért magának az irodalmi
K-nak a megértéséhez is, ha már így bele akarunk menni egy kicsit így a tudományosabb részeibe a dolgoknak, de egyébként nem, hát volt... nem egy korai program, tehát nem egy korai esti program. Igen, inkább ez, hogy késő este lesz, ugye 7:30-tól. Inkább én azt mondom, hogy a 16 vagy... Tól felfelé. De lehet, hogy most fiatalabbak is lesznek. Volt egyébként 14 éves fellépő is, vagy 15. Viszont törekszünk arra is, hogy ha lejjebb visszük, most ebben az esetben nem lehet annyira elvárni, hogy majd 12 évesek is fognak jönni, mert azért egy picit a slam miatt korhatáros. Felfele viszont csillagos ég, mert tényleg idősebbek is szoktak ugyanúgy jönni, és hál' Istennek szeretik, és én megvárjuk őket. Ezt akkor tudjuk, hogy Péter zenei téren lesz színpadon, te mivel készülsz? Hát ez megint, nem tudom még igazából, mert én részben úgy szoktam, hogy megint ami a fejemben van, meg amit úgy improvizálok, azért nagyon régóta írok, meg rendszeresen, és majd van honnan előszedni. Az, hogy most ugye nem a sima lírikus versek, vagy akármi, hogy nincs ez a lírikus megkötés, mint mondjuk egy versben, azért nem polgárpukkasztásra kell számítani annyira, meg hát szeretnénk ugye, hogy a filterbe beengedjenek minket, azért ezt nem akarjuk elintézni, hogy a többé nem. Nem tudom, majd ott eldől. Én minden fellépés előtt azt szoktam, hogy átgondolom, és akkor ami jön. Hát a műsorvezetés az egész estéről. Ja, igen, az ja. Programozója, vagy felelős. Igen, azt én viszem. Kicsit segítkezem ebben. Igen. Technikai hátteret biztosítunk, ugyebár. Igen, mert technikában meg én abszolút, tehát és ha így az a múlna, meg nem lenne. Meg a marketing részében azzal közösen közreműködünk. De hát akkor, ahogy mondtátok is, kiegészítek egymást. Igen, egyébként ez tök érdekes most, hogy mondod, hogy te viszed ezt a marketing, meg az eszközök, stb. És így a cég által, tehát egy a Kósa Design-nal kapcsolatban. Igen, de hogy ott vagy mögöttem is. Erre most így még nem gondoltam bele, hogy tényleg jól, mert hogy egyszer lehet, hogy cserélhetnénk, és akkor lehet, hogy nem lenne semmi. Jó. Már akkor ötletet is adtunk nektek a legközelebbi alkalomhoz. Minden esetre nagyon szépen köszönöm, hogy most itt voltatok velünk, köszönjük, és nagyon jó hangulatot kívánok köszönjük nektek. Szépen. Köszönjük szépen. Várunk mindenkit szeretettel.